Volt egyszer egy szegény ember, annak pedig 3 fia. A legfiatalabbat Marcinak hívták. Amikor a gyerekek felnevelkedtek, azt mondta nekik az apjuk: "Na, fiaim, eleget pusztítottátok itthon a kenyeret, most már dolgozni is tudtok, menjetek szolgálatot keresni. 1 esztendő múlva mindenki hozzon magával egy öltözett ruhát. Most menjetek Isten hírével." A fiúk szót fogadtak, és mindhárman elindultak. Útközben egy nagy fához értek, itt az út 3 felé ágazott. Elbúcsúztak egymástól, és mindegyik ment a maga útján. A mi Marcink is mendegél, és egyszer egy erdőbe ér. Jön vele szemben egy nagy varacskos béka, és megszólítja: "Tudom, hogy szolgálatot nincs keresni. Állj be hozzám, nem bánod meg? Egyéb dolgod nem is lesz, mint egy ölfát összefűrészelni, összevágni. Engedd meg este ágyba tenni, reggel kiemelni. Vállalod?" "Vállalom hát. Olyan mindegy, hol szolgálok." Azzal a béka tenyerébe csapott, és ott maradt. Letellett egy esztendő. Nem volt rossz gazda a béka. Az utolsó nap azt mondja: "No, Marci, becsülettel szolgáltál. A testvéreid is viszik haza az új ruhát. De te ne törődj vele, menj a kamrába, válaszd ki azt, ami neked tetszik." Marci kiválasztott egy igen szép ruhát, és vitte haza. A megbeszélt fánál összetalálkozott a testvéreivel. "No, de kinél szolgáltál, Marci?" Egyéb se kellett nekik, mikor megtudták, hogy Marci egy békánál szolgált. Majd anyat vágódtak a nevetéstől. Bezzeg nem nevettek, mikor a ruhát meglátták. Kiverte őket a sárga irintség. Maradtak otthon egy ideig, de tavasszal megint azt mondja nekik az apjuk: "Na, fiaim, ideje, hogy újra szolgálatot keressetek. Ebben az évben borért szolgáljatok." A fiúk el is mentek. A fánál megint elbúcsúztak, mindenki ment a maga útján. Az erdőben ott volt már a béka. "Gyere hozzám, Marci, most se lesz nehezebb a szolgálat." Megszokta már a békát, Marci ment is szívesen. Ahogy az esztendő letellett, azt mondja a béka: "No, Marci, viszik a bort a bátyáid, de ne törődj semmivel. Keres egy üveget, és menj le a pincébe, amelyik tetszik, abból végy." Letelt az esztendő, hát megint csak összetalálkoztak a keresztútnál. Mindegyik testvér egy jókora hordót gurított maga előtt. Mikor meglátták Marcit, mindjárt elővette őket a nevethetni. "Na, nem valami nagy gavallér az a te békád? Nem tellett neki többre egy nyomvat üvegnél?" Marci nem szólt semmit. Otthon elővette a legnagyobbik hordót, és öntötte bele a bort. "Nem lenne jó egy kisebb hordó, Marci?" csúfolták. No, nem sokáig. Még a szemük is fönnakadt a nagy csodálkozástól, mikor sehogy se akart kifogyni az üvegből a bor. Hát még mikor ittak belőle. Megint csak pihentek egy ideig, mikor az apjuk ismét szolgálni küldte őket. "Most már ruhátok is, borotok is van a lagzira, most már feleséget szerezzetek." Csak úgy, mint előbb, elváltak a keresztútnál. Marci ment a békájához, a 2 idősebb testvér meg ki tudja hová. Azt mondja Marcinak a béka: "No, Marci, most nem lesz olyan könnyű a dolgod, most már nem elég az 1 ölfa. Ebben az évben 3 ölfát kell összeaprítanod, egy rakásra összeraknod."
Amikor az esztendőnek vége volt, azt mondja Marcinak a béka: becsülettel megszolgáltad ezt az évet is, most azonban jól vigyázz. Fogd össze az ágyruhámat és vidd fel a faragásra. Aztán engem is vigy fel, és ültess a tetejére. Marci szót fogadott, és a békát is szépen felrakta. Akkor leszólt onnan a gazdája: most keres egy jó seprűt, gyújtsd meg a farakást, mikor a fa égni kezd, látod majd, hogy minden oldalról békák ugrálnak a tűz felé. Te csak annyit tégy, hogy a seprűddel mind söpörd bele a tűzbe. De jól vigyázz, egy sem menekülhessen el, mert abból nagyon nagy baj lehet. Könyörgött Marci a békának, hogy jöjjön le a fa tetejéről. Nem hallgatott rá, csak meg kellett gyújtani a farakást. Volt is riadalom, annyi volt a béka, alig győzte Marci a tűzbe söpörgetni őt. Leégett testére a fa, a sok béka, meg Marci béka gazdája is oda lett. Búsult Marci nagy keservesen, nagy kesergés közben nyomta el az álom. Reggel, ahogy kinyitotta a szemét, hát egy igen-igen szép lány állt az ágya mellett. Köszönöm, Marci, hogy megmentettél. Amíg nem akadt egy becsületes legény, aki mindent megtesz, amit csak parancsolok, békának kellett lennem egész háznépemmel együtt. Most te feloldottál az átok alól. Megdobogott a Marci szíve. A királylány meg a nyakába ugrott. Azt mondta: viszik már a testvéreit haza a feleségüket. De te ezzel ne törődj, menj le az udvarra, fogj be a legszebbik hintóba, mire hazaérnek, mi is ott leszünk. Ott is voltak. Volt is nagy csodálkozás, meg irigykedés. De Marci jó testvér volt. Mindegyik bátyjának adott 3 zsák aranyat, ő meg megesküdött a király kisasszonnyal, és elment királynak. Ha már jobb foglalkozást nem talált magának, ezzel is meg lehetett elégedve. Nem?